Édesapám nekem annak idején azt mondta, hogy kérj elnézést, de ne kérj bocsánatot. Bocsánatot Isten ad neked a hibáidért, de egyik ember nem istene a másiknak. De jó, hogy látlak! Szervusz! Szervusz! Mi a te identitásod? Hogyan mutatnád be magad? Állandóan érdeklődő, önmagamat frissíteni igyekvő, és mások felé ezt úgy szétszórni. A nagyon hivatalos bemutatkozásom az úgy van, hogy dr. Konta Ildikó, klinikai szakpszichológus, pszichoterapeuta és kiképző zeneterapeuta. Néha van, amikor többet sorolok föl, de hozzámondom, hogy mindez másoknak annyit ér, amennyit hasznosítani tudunk belőle. Egy kicsit térjünk vissza az identitás kérdésre. Vajon miért olyan nehéz meghatároznunk az identitásunkat? Bennem az a kép alakult ki, hogy már a fogantatásunkat követően kapunk egy kis jelmezt. Ugye, hogy majd ilyen lesz, meg olyan lesz. Pláne amikor már megtudják az oldalon, hogy fiú lesz-e vagy lány, akkor kapunk egy másik jelmezt. Aztán kiszületünk, és akkor kapunk egy újabb jelmezt. És akkor így az életkoroknak megfelelően jelmezre kapunk, amiben vagy belenövünk, vagy lötyög rajtunk, vagy szűk. A jelmezben benne van az, akik készítik. Mi van a jelmez alatt? Elvárás felénk egy megfelelés jellegű elvárás. Nem akarom, egyáltalán nem az a lényeg, hogy hányas tanuló, vagy úgy szeretünk, ahogy vagy, de hogy ez 4-es lett, épp tegnap hangzott el nálam egy ilyen. És ezeknek az elvárásoknak megpróbálunk megfelelni, ezért van az, hogy vagy szűk a jelmez, vagy bő, vagy valami ilyesmi, mert aminek meg akarunk felelni, vagy gondoljuk, hogy elvárják tőlünk, az nem biztos, hogy igazán testre szabott. És akkor sok-sok évtized után én úgy fogalmaztam meg, hogy az igaziságomat szeretném már végre kifejezni. Tudjuk a szereposztásunkat, a beosztottságunkat, az anyaszerep, a feleségi, a női, a szeretői, bármi, az igaziságunk. Milyen az igaziságunk? Milyennek képzelem el magam olyannak, ahol jól érzem magam az én igazi bőrömbe. Aztán, ha a tudatommal átszerkeztem, az más, az egy tudatos önmagamon alakítás. Az átszabom magam a helyzethez illő szereposztásba. Engem nagyon megütött most, és ez úgy gondolom, hogy ez egy általános probléma lehet, a megfelelni akarás, főleg nőknél. Mit tegyünk ezzel a rettenetes kényszerrel, hogy meg akarunk felelni másoknak, akár a férjemnek, anyukámnak, apukámnak, gyerekemnek? Mit lehet ezzel kezdeni? Én azt szoktam kezdeni így az én tevékenységi körömön belül, hogy megkérdezem, hogy milyen lenne valójában. És akkor azért a realitásokat figyelembe kell venni. De a realitásokhoz való alkalmazkodás nem jelenti az önfeladást. Nem jelenti a szerepek közötti zavart. Nem jelent olyasmit, hogy öngólokat rúgjunk, és ezek az elégedetlenségek, ki nem elégültségek, hogy ne ezek befolyásolják a mindennapjainkat, hanem induljunk el az önismeret felé, hanem a mostból indulunk. Most mi van? Mi a helyzet? Hogy érzi magát? Milyen a bőre? Hogy van a nőiessége? Hogy van a beosztottsága? Vagy valami? Akkor ezt a helyzetet, mint ahogy te is itt a helyiséget megvilágítottad, rávilágítunk, akkor illesztjük bele oda, amire képes, akkor vesszük le, hogy mire nem képes, hogy ilyen mintákat ne erőltessen senki magára. Nem azt értem ezen, hogy minden helyzetben lázadozzon, akár otthon. Össze kell nagyon hangolni magunkat, hogy éljük meg. Mert mi a valóság, azt úgyse tudjuk, csak hogy mit élünk meg most a jelenben, nem a múltban. Van ennek egy másik oldala. Ugye van egy olyan oldal, hogy meg akarok felelni az elvárásoknak, illetve nekem is vannak elvárásaim a másikkal szemben. Ezzel mit kezdjünk? Hogyha sikerül önbizalmat, magabiztosságot kialakítani, akkor a következő lépés, hogy jelezzem az elvárásaimat. Mindig minden magunkból indul ki. Általában azt tapasztalom, hogy mástól várják.
mivel nem vagy elégedett, mivel elégedett, és amivel nem elégedett, mit tudna tenni érte, ellene, hogyan. Több ezer évet nem éltem, de ha végig gondolunk több ezer évet, akár a háborúskodás, békesség, vagy a női szerepek, férfi szerepek, stb. Mindig voltak olyan korok, ahol meg kellett felelni, de a megfelelés akár krinolinban, akár miniszoknyában volt, valójában az önmaguknak megfelelést keresték az emberek. Mennyire kapcsolódik ez az elfogadáshoz? Jó az, hogyha én újra és újra kifejezem az elvárásaimat, és meg akarom a másikat változtatni. Ez nem jó. Nem jó. Ezzel a szeretetet, amire vágysz valójában, vagy vágynak az emberek, azt tolod egyre távolabb. Nagyon nehéz segíteni. A tapasztalatokkal rálátni dolgokra, és mégis úgy segíteni, hogy ne azt vegyék, hogy ez kritika, hogy osztom az észt. Én a hozzám járó kisgyerekeknél is, és a szülőknek is azt szoktam javasolni, hogy kérdezzenek vissza. Nem, mindig valaki valamit deklarál, elmondja, kiosztja, de hogy miért? Fiatal párnál, hogy adjanak egymáshoz használati utasítást, hogy figyelj, én nem szeretem, ha éjjel a képembe világít a lámpa, mert én korán szeretek elaludni. De ezt lehet a vállás előtti, a szakítás előtt jóval elmondani, és ne legyen ez az egyik ürügye a szakításnak. Milyen ideálokat követnek a gyerekek mostanában, meg hát a felnőttek is? Milyen ideálokat követünk? Leginkább a telefon által diktált megjelenéseket. Már az, hogy föltöltik az ajkukat, meg szilikonnal tömik ki a melltartót, ez már nem is menő. Már beírják a ChatGPT-be, és akkor az megfogalmazza, megmondja. Múltkor valaki a saját diagnózisát otthon így felülírta, és akkor nagyon szépen békésen, én ezt elfogadom, csak akkor döntésre hoztuk a helyzetet, hogy akkor marad a ChatGPT a terapeutája, és akkor nem kell kiutazni Budapestről Piatorvágyra. Ezt el kell fogadni. Igen. És mi az, ami normális? Mert ugye ezek az ideálok, ezek ideálok. Honnan tudom, mi az, ami normális? Hogyan tudom? Mi az, ami jó, és mi az, ami normális? Én ezt nem tudom elmondani. Nem Tehát tudod. amivel abba a közegbe, amiben él, amiben, ha jól érzi magát, én kifejezéssel együtt, ütközésmentesen, na hát az a jó. Tehát ugye annak idején azt mondtuk, hogy az a normális a Gauss görbe, ami az átlagos. Ugye az átlagos az normális. Ami attól balra vagy jobbra eltér, az nem normális. Ildikó sokkal több annál, mint amit elmondott magáról. Azon kívül, hogy sokunk példaképe, személyisége és környezete tele van színekkel, és természetesen zenével. Elértettem. Tehát amikor meg kellene határoznom, hogy én ki vagyok, akkor dobozokat keresek, hogy melyikbe férek be. De hát több dobozba kell beférni. És több dobozba kell beférni, több igen. síkja van az Igen. életünknek. És van, amelyik doboz kényelmetlennek Jó, de van, ami érzem, és kényelmetlen. kilépek belőle. És Hát, ez, ha tudsz. ha tudok, na most egyáltalán dobozt keresni magamnak, és ezen gondolkoztam, hogy én például hogyan határoznám meg magam, és borzasztó nehéz feladat. Tehát ez az önmeghatározás, önidentitás, ez nagyon nehéz. Ki is vagyok én? Hát ki Igen. vagyok én? Adhatok magamnak nevet, van eredet nevem, van keresztelt nevem, vannak beceneveim, de hogy hol is vannak azok a minőségjegyeim, amiben jól érzem magam. Igen. Hogy ami nem szűk, nem tág, Igen. ami véd, de ahonnan kinyúlok, akár kisugárzom, mert ezek a rezgések a fontosabbak. Mit jelent számodra a zene? Olyan 4-5 éves koromra emlékszem vissza, amikor szinte extázist váltott ki belőlem Hacsatúrián kartánca, és emlékszem is, hogy kis csupasz testemmel hogy táncoltam rá, és a felnőttek meg nevettek, de arra már csak úgy emlékszem vissza, hogy elmesélték, de olyan elementáris extázis volt. Aztán tanultam zenét, én nem szerettem gyakorolni. Az volt jó, amikor Chopin
keringőjét átcsesszesítettem, valameddig elvégeztem, épp ami a zeneterapeutasághoz kellett, az aztán meglett. Annak idején nem tudtam, hogy ezzel fogok foglalkozni. Csodálatos élmény azért, ha át tudjuk adni magunkat a rezgéseknek. A zenét mindig is használtuk a gyógyításban is. És akkor azon vitatkoztak, hogy ki használhatja a pszichiátrián belül, hogy orvos, zenész, pszichológus. És akkor egy tatai konferencián mondtam azt, hogy csináljunk egy egyesületet, és tanítsuk. Na, így született meg a Magyar Zeneterápiás Egyesület a 80-as évek végén. Hallottam, hogy van Ausztriában, Lengyelországban zeneterapeuta képzés, egyetemi képzés, és akkor hoztam létre a zeneterapeuta szakot. Pécsről indult el, aztán lett a budapesti. A zeneterápiában a zene az eszköz. Sok minden János arcú. Két oldala van, jó, segíteni is lehet vele, meg ártani is. Hát, ha nem tanulom meg, hogy kinek mi jó, akkor árthatok vele. Mert képzeljünk el egy depressziós embert, aki ott ül magába roskadva valahol. És hogy szegény ne üljön magába roskadva valahol, egy nagyon dinamizáló zenét rakunk be neki. Mi történik? Egyszerűen fölzaklatódik, és addig még eszébe se jutott, hogy aktivizálja magát, de az ilyen zenétől a bánat érzelmi élménye marad, a balfélteke, a dinamika, a mozgás, olyan, hogy jut eszembe, hát itt az ablak. Vagy idősek csoportjában egyszer csak úgy egy eszembe jutott, hogy én most a nászindulót rakom fel zenének. Hát ez szenzációs volt. Volt, aki azt mondta, hogy jaj, csak ezt ne halljam. Volt, aki azt mondta, hogy erre nősültem Melindával, és amikor mentünk föl az úrral, akkor nem is tudta, hogy őt hogy hívják, hol van a családja, semmit nem tudott magáról, már egy ilyen demens állapotban volt. De a zene előhozta az emlékeket. Tehát nagyon-nagyon sokféleképpen lehet hatni az emberekre. Azt a szót kerülöm, hogy manipulálni, azt ráhagyom a médiára is. Térjünk mindjárt át a kvantumpszichológiára. Előtte viszont egy dolgot akarok még kérdezni a zenével kapcsolatban. Szerintem manapság állandóan a fülünkben lóg a zene. Vagy legalábbis nagyon sokaknak. Mi van a csönddel? Na, ez nagyon jó, szeretem. Örülök neki, hogy ezt megkérdezted, mert valójában az egyik a másik nélkül nem létezne. A zene élményének az értékét tulajdonképpen a csönd adja meg. Ez a kínai filozófiából tetszik nekem ez a wuwei, a nem cselekvő cselekvés. Amikor egyszerűen csak azt csinálni, ülni, nézni, hogy táncol egy falevél. Valaki lefordította Gary Zukav könyvét, kvantumfizika. Aztán olvastam az Erő kontra erőt Hawkins-tól. És akkor azt éltem meg itt a rendelőmben, hogy van egy együttrezgés. Lehet, hogy 10, 15 vagy 20 évvel ezelőtt ezt a rezgést én már valaki által megéltem. És az a rezgés életre kell, akkor, amikor egy hasonló rezgés hiányt megélő kliens él itt. Hát ez a kvantumpszichológia. Akkor még nem tudtam, hogy valójában 93-ban nevesítették ezt így. Szinte mérhetetlen, apró rezgés az, ami az érzelmeinkből fakad, és nem is kellene sokszor szavak, nem is kell egy térben sem lenni, hanem ha ezek a rezgések találkoznak, akkor is történnek események, nem csak akkor, hogyha ezeket szavakba vagy teóriákba öntjük. Beszéltünk korábban a megfelelés, teljesítménycentrikusság és hát azért bennem van. Na és ez egy ilyen kihívás a számomra. És ezért is tanulok. Az univerzum energia, és az energia rezgés. És mi is azok vagyunk. A hangunk, a színek, a zene, terjedő hullám. Igen, és ezzel befolyásolni tudjuk. Jó irányba, hát mi a jó? A mostani kamaszoknak az, hogyha koreai zenét hallgatnak, nekik a zene az nem Beethovennel kezdődik. Egyszer behívtak az M1-hez, hogy zeneterápiáról beszéljek, és az egyik riporter mondta, hogy hát egyáltalán minek kell ez az iskolában. És akkor azt mondtam, így spontán, hogy azért tudják már, hogy Mozart nem csak egy csoki golyó, és Beethoven meg nem kutya. Ez egy kiinduló pont. De nekem meg illik tudnom,
hogy most mi az a koreai zene, meg azok a képek, amiket hallgatnak. Minden szónak van rezgése, energiája. Ugye nem tudom, hogy ezeknek a zenéknek a szövege mit sukar, mit rezeg. Ebben a szobában mindennek jelentése és értéke van. A hatalmas íróasztal és a gyönyörű szekrény férje emlékét őrzik. Minden tárgynak, minden színnek külön üzenete és története van. Számomra különleges harmóniát sugárzott ez a hely. Olyat, ahol szabad a lélek és szabad a szó. Mi a szeretet? Én is sokat szoktam ezen gondolkozni, különböző definíciók vannak. Legközelebb hozzám a feltétel nélküli elfogadás áll. Ha olyannak fogadom el a másikat, amilyen ténylegesen nem kötöm az én értékrendemhez. Amikor nem tudják egymást szeretni, szétválnak, és amikor a lélek szétválik, távolodik, akkor van a kiabálás, és akkor ezeknek a fogaskerekeknek a hegye ütköződik. És akkor még szórunk is hozzá, ugye, mit mondanak manapság, ekézik, savazzák a másikat, csak a rosszat veszik észre. Tulajdonképpen a másik ember iránti vonzalmam hordozza a másiknak az ismerését, megismerését, elismerését, és azt is észreveszem, ami benne hiányzik, vagy ami őt erősítené, ami őt táplálná, amiben tükröződhet szépsége, jósága, okossága. Ritka, de nagyon jó az, amikor testlélek, szellem ölelkezik. Nem csak a vágy és a szenvedély dominál. Tehát a másikért tenni, annak örömére, akár úgy, hogy magamból egy kicsit engedek, ez is a szeretethez tartozik. Ugye kérdezzük, miért tűri? Hát miért tűrte? Hát mert szerettem. Mert a szeretet hordoz reményt, hogy hát jó, hogyha én elfogadó vagyok, odaadó vagyok, kedvébe járok, akkor változni fog, és ezt a reményt táplálom, dédelgetem magamban, ez torzítja az érzéseinket, és ezért van az, hogy olyanokat is eltűrünk, amit már nem kéne. Viszont ezzel félrevezetjük a másikat. A tűrés tényleg egyfajta félrevezetés is. Megvezeti a másikat, nem őszinte hozzá. Miért nem? Kockáztatni akarja az elfogadottságát? Vagy fél, és azért nem? Mindehhez önismeret is kell, önbizalom, egyfajta magabiztosság, hogy hitemből, gondolataimból, az elveimből nem tudnak kizökkenteni. Lehet, hogy föl tudnak dönteni, de nem leszek önmagam árulója. Nem könnyű. Mi a megbocsátás? Hát ez az egyik legnehezebb területe az életünknek, mert a haragot őrizzük, még tartósítószert is szórunk rá olykor, mert a ventilációs igény miatt sokszor elmondjuk a haragainkat, elégedetlenségeinket. Ugye a Biblia is a megbocsátás, hogy ne fejezd be haraggal a napodat. Hát harag semmiféleképpen ne legyen, mert az egy olyan agresszió, ami nem csak heteroagresszió, hanem autoagresszió is. Magamat fosztom meg egyfajta spirituális fejlődés lehetőségétől. Hogyan bocsássunk meg? Annyiféle megnyilvánulása legyen, ahányféle igény lenne rá, hogy hogyan bocsáss meg. Egyszerűen nem a negatív megnyilvánulásainak adni energiát, hanem észrevenni benne a jót. Nagyon érdekes volt, egyszer valakit gyilkosságért fogták le, még sok évvel ezelőtt, és az anyukája sírt, és hát hogy sírathatja, és azt mondja, hát tudom, hogy mit csinál, de akkor is a gyerekem. Ez nagyon megrendítő volt. De azért azt is el szoktam mondani magamnak is, hogy a jóság és balegság ikertestvérek. Mint ahogy a segítőből is lehet áldozat, szóval ezekre a dolgokra nagyon kell figyelni. Az én személyiségemnek különösen, mert sodorható vagyok ebben a segítség lendületében, mert mindig jut eszembe számtalan szebbnél szebb gondolat. Egyrészt van a megbocsátás, de van a bocsánatkérés is. Érdekes, hogy édesapám nekem annak idején azt mondta, hogy kérj elnézést, de ne kérj bocsánatot. Bocsánatot Isten ad neked. Egyik ember nem istene a másiknak. Ez megmarad bennem, hogy a hibát felismerni, és ha tévedek, akkor elnézést kérni. Mi van a kiengesztelődéssel, meg a kiengeszteléssel? Mert az egy dolog, hogy megbocsátok
meg esetleg elnézést kértem, belátom, hogy hibáztam. De vajon mi van a kiengesztelődéssel, meg a Hát, kiengeszteléssel? nehezeket kérdezel. Idő vagy esemény felülírja. Az idő elkoptatja, közben éljük az életünket, változik sok minden. Szokták is mondani, majd az idő megoldja. Nem az idő oldja meg, hanem a mi gondolataink, érzéseink. De kétségtelen, hogy felülírhatóak a dolgok, olyan, mint egy ilyen óriáskerék. Azt mondta egyszer egy páciensem, hogy igen, Ildikó, de miért vagyunk olyan sokáig, miért vagyunk fönt keveset? Hát mondom, mert alul kell befizetni. Mit mondjak erre? De lényeg az, hogy minden változik, mást élünk meg, és egy más perspektívában látunk dolgokat. Mire vágyódsz? Mit szeretnél? Mit kérnél? A 70. születésnapomon készítettek velem egy beszélgetést, egy interjút, és akkor is azt mondtam, és azóta is ez a kérésem a univerzumtól, a Teremtőtől, Jóistentől, hogy élni az életet, nem csak létezni. Ez egy csodálatos kérés. És én azt hiszem, hogy te valóban egy olyan ember vagy, aki éli az életét. Szeretném fizikailag és mentálisan, érzelmileg, kicsit így adakozóan is, ez erőt ad, meg arra inspirál, hogy tanuljam ezt a spirált. Hogy miért is? Hát nem. Mert éled az életet. Mert élem az életet, és nem fejeződik be, csak más testet ölt. Vagy nem is biztos, hogy testet. Hát, igen. Ha már a kvantum. Ha már a kvantumfizikánál, meg a kvantum Én köszönöm szépen az érdeklődést. Nagyon-nagyon jó volt veled beszélgetni. Nagyon örülök a beszélgetésnek. Köszönöm szépen. Szívesen. És minden jót. Minden jó. Köszönöm. Köszönöm, Ildikó, hogy megtiszteltél a bizalmaddal, és időt szántál erre a beszélgetésre. A nézőnek pedig, ha leírja, melyik gondolat volt számára fontos ebből a videóból.